Az kevés. Ez már kész, tehát innen nem menekül. Már erősebben meghúzom, öcsém. Ugye tényleg nagyon gyorsan szedi a levegőt. Nézd oda. Ja, azt mondom. De a szivatolod, akkor Ja. nincs baj. Csak a hülyén veszi, én azt nem szoktam. Ne húzd a másik kezeddel is rá. Mit csinálsz? Meghalok. Hát te látod, hogy egyenes a kezed? Mert? Hát egyenesíts ki legalább egy kicsit a kezed, ha szkanderozni akarsz, vagy innen nyitsz egyből? Jó van, akkor tessék. Innen. Na. Meg is támasztottam. Jó, neked annyi esélyt adok. Na, nem két kézzel. Macska. Nagyon veri a macskát, hallod? Lenyomó szkanderba, köcsög macska. Ne is meg. Igen, én faszkoltam, hogy ebből a egyébként. Mondd neki. Saját magát fejbe rúgja. Mit csinálod? Csó, duma? Hallottam. Nagyon hamar elfárad. Nem.